Most bemutatom nektek, hogyan tudjátok letölteni a Minecraftot telefonra ingyen és bérmentve, és gyorsan. Bementek a Google-re, itten beírjátok Aptoide, download, most bocsi, de az én telefonom nem valami gyors. Itt a legfelsőre. Itten erre rámenni, ahol azt írja, hogy Install Now. Itt rámentek az Aptoide-ra. Keresés. Minecraft. Packet Edition. Itt a másodikat, mert az első az demós. És itten meg ráment. Itten nekem most nem azt írja ki, de nektek letöltést kell írnom.